Sziasztok! Itt újra egy BIO, vagyis egy BIO, és ez itt újra a Stardew Valley. Folytassuk is kalandunkat a TV mellett. Havazni fog. Közepes szerencsénk van, talunk valami csokoládétortát. Na most már tudok csoki tortát csinálni, jéj! Ez beérett a szemét. És most egy tiszta napos időnk van. Igen. Mindjárt megyünk, és... Hát mindjárt még korán van, de majd megyünk a kovácshoz. Addig viszont van még teendőnk. Király. Oké. Akkor a jó porhoz is idő kell. Hát még a rosszhoz. Nem. De a csirkéket meg tudjuk csinálni. Jó reggelt! Csillagvirágaim! Ó, mekkora nagy tojást tojtatok. Király vagy. Bármelyik őtök is volt. És akkor... Egyet. Szépen beszalmázlak titeket. Hármason szeretnek, az jó. Okés. És megvolt. Akkor adjunk el pár dolgot. Pár tulajdonképpen egy dolgot. Azaz. Hamarabb égnek le. Persze, hogy fa kell hozzátalom, de... Ne csüggedjél, haver! Nem kell. Köv az kell. Mondjuk egy kérdésbord adtunk el, igenis 400-at ért. De azt mindenki is szereti, úgyhogy nem mindenki nagyon sokan szeretik, úgyhogy azt inkább gyűjtjük. Jó pénz lenne belőle, de ez csak 800 lenne akkor is. Jó van, 820, nem sokára mehetünk a kovácshoz. Ez ajándék lesz a Dr. Harveynak. Van már majdnem 20 000-ünk, az jó, de a tavaszra még sok vetőmag kell. Hoppá. Ezt nem tudom, szereti-e valaki. Biztos. Harvey doktor. De 10 percet kibírunk. Nézzük, milyen questünk van. Alex. Te melyik vagy? Ez a kérdés, hogy hol vagy? Melyik az Alex? Shane? Alex. Ő szokott ott így röplabdázni. Várjon már Dr. Harvey. Szóval nem lennének betegek, mi? Eleget magyaráztál?
kettesen szeret. Azt írta a net, hogy ezt imádja. És még csak egy izét léptünk, ami nem olyan nagy gáz. Már is, hogy följött a szintre. Hello, PS shopjában. Minimális semmi jelentőség teljes, úgy látom. Ó, milyen szép fali dísz. Aztán, ott van Abigail. Neki is adtunk még ajándékot. Idén. Előbb beszélünk vele. Jó, ezt mindjárt utána kell néznünk. Várjatok, gyerekek. Mi a rossz rosszra nyomtam rá? Nem ezt akartam. Az orkosat akartam, bakker. Tessék ajándék. Több pontot nőhettem volna. Ez a szar. Ember megnézi, mi a jó válasz. Vissza akarsz lépni a játékhoz, erre pak. Elcsesződik. Soha. Meg volt a Harveynek is születésnapja. Egészség. Hol van az Alex gyerek? Talán itt lakik. Itt nem a Shane lakik, ugye? Shane az a alkoholista. Alexnek itt van a cucca, de hát ő most nem itt van. Annyi baj legyen, viszont Polgi bácsinak is tudunk adni. Egy kis csípős papikát, mert azt szereti. Good morning. Jó vagyok. Tessék ajándék. Az már 8-as. Van aki ilyen achievement is, hogy vidd el, nem tudom, eddig meg addig az izét. Rajta vagyunk a témán, mit mondjak, de... Ezért még küzdeni kell. Na, add vissza a kapálmat. Király vagy. Na, mielőtt elkezdjük a... Proszívkiú Líza. Adjál neki. Fehéreket üssöd, azaz. Kő, imádom. Kooperorát, az még jobb, mint a semmi. Egy arany. Az jó. 5 széna, imádlak. Még egy, nem baj. 10 kő. Te vagy a legjobb. Egy kő. Még a 10 kőnek is jobban drültem. 10-szer ennyire, mint egy kőnek. Ez jó drága, azt hiszem. Kő. 10 az jó. Azaz. Ó, 3 iridium. Szén, az jó. Jó. Óvatosan, hogy legyen helyünk is visszarakni. Okés. Jó, egyel most ennyi haver, mindjárt jövök még csak. A mauzóleumba így próbáljuk ledobni a cuccokat.
Szeretnék adományozni a mauzauleumnak. Annyira sok mindent tudok, hogy egy dolgot. Minden mást már találtam ezek szerint. Hát szomorú. Viszont akkor ezekből majd lehet leadogatni. Jó van, nem olyan sok. Akkor folytassuk a geodézákat. 3 kő. Ilyen érdekes virágszerű kő. Az jó. Arany, na. 5000-et még elvihet. Akkor legalább jobb lesz a kapám. Egy pár napba beletelik, azt gondoltam. De nem számít. Megnézzük megint gyorsan a múzeumot. A mauzauleumot. Hát, ha tudunk... Igen. Ez az új rekord. Király. Csak az izét, egy medve. Nem mindegy, jobb, mint a sem. Ez az, és én maradt is egy helyem, hát nagyszerű vagyok. Egy trash-sel meg is töltöttem. Menjünk a buszhoz, onnan haza. Lepak. Aztán... Te vagy a köves, úgyhogy... Ide dobáljuk is be a... ilyen-olyan köveket. Agyag már nem ide jön. A trash nem ide jön, hanem oda. Ez oda megy. Oda jön. Egy aranyat tudnék kiolvasztani. Már 2. Úgyni, 3. Az agyag nem kell. A hany. Az oda. Nagyon jó. Az még ég, pardon. A medvét majd lerakjuk. A házban. Isten, mekkora medve. Miért engedi? Úgyni. Nagyszerű. Egy vasat a végig kiszedtünk belőle. Elfogytak a cuccok, úgyhogy lassan bányászni is kell újra. Akár a szén miatt, akár ezért miatt. Tereprendezés, ez az amaz.
energiánk van. Csirkéket nem tudom, megcsináltam-e? Van kajájuk, úgyhogy megcsináltam. Majonéz lejárt, az annyira nem érdekes. Ez az. Most tényleg elkezdhetnék itt tereprendezés is csinálni igazából, mert jó lenne. Mert ezekre nincs így szükség. Inkább akkor magukat majd elszólom máshova. Fát majd veszek maximum, hogyha arról van szó. Lesz egy kevés fám. Okés. Ugye azt majd kővel körbeveszem, hogy ne magozzon mindig ilyen hülyeségeket. Jaj, megyek már. Jön a vonatbakker. Hát nem innen, nem merek jönni, most már mindegy. Talán elérem még a vonat végét. Hát lepotyog egy kis arany vagy valami róla. Várj, vonat! Szene, dobjál, szene! Még követ, még ide dobálják. Szállító. Hát nem érte annyira, mint én szerettem volna. Hát a semminél jobb. Most nincs meg a kapám, most annyi gilisztát látok, mint az állat, de normál esetben nem. Fát sem tudunk aprítani, itt legalábbis. Tényleg, mintha a fák is kevésbé nőnének, az a baj. 7 óra valamennyi, Robi 8-ig volt nyitott, még most volt 8 óra. Szia Maru! Euréka Maru! Azt, haver, mit csinálsz? Ez cigizik. Miért cigizik, bakker? Hát ne cigizzen. Minimálisat el tudtam kapni, az jó. Itt is majd visszanő.
Hát nem sokat. Egy kevés időm, nem sok. Demetriusnak adjunk már egy gombát, azt hiszem azt szereti. Demetrius, hogy hívják a csövesünket, várjál. Linus, bocsánat. Tessék egy gomba. Addig se halsz éhen. Itt is alig nőnek a fák. Ezek a giriszták, azok vannak. Hú, megnézzük a barlangot. Az. Nem jön. Nem tudom elszedni őket. Ne. Nem akarta leszedni. Normálisan, nem értem, mi volt ez. Igen, a követ odarakjuk. A resinek nem ide jönnek, vagy a gomba se. Viszont ezek igen. Igen, ez drága gomba, azt hiszem. Azt még le kellett volna rakni, mindegy. A fertilizerhez kellenek. Abban van bőven, tehát nem gáz, csak 175 faj, azaz jó van. De a következő az kéne, hogy meg kéne csinálni a kertet. Egészet így főszedni a francba. Az ilyenek ugye jók a kis virágoknak is. A méhekhez. Viszont ebből kéne 10 tudok csinálni. Hát úgy kéne, hogy oda már nem akarok ültetni mondjuk. Igen, akkor így nézd meg is van egy 9-es kocka. Oda ül, locsol, oda már locsol. Igen, úgy meg király. 2-t kihagyunk, a harmadik, igen. 2-t kihagyunk, és oda már locsol. Oké, eltolhatjuk, most azon. Úgy né. Igen, oda locsol, oda locsol. Jó, oké, majd holnap rendezzük tovább. Holnap semmi, ez az. Nem sok, de ott megy egy UFO. Ott van.
Van 14 000-em. Weather report. Mi vagyunk? Leave of the land. Jó, de ez az. Csodás. Igen, tehát, hogy oda, igen, és akkor mondjuk azt oda. Haver srácot, meg oda már nem locsolunk. Úgy kéne, hogy már nem rakhatok, franc tegye meg. Rakjuk ide vissza inkább. És mögötte a haver srácot üssük ki. Ugye oda már locsol. Igen. Oda locsol. Max Weight el. Szépa. Nézzük csak, oda locsol. Aha, az így jó helyen. Hülyén nyomatom. Oda locsol, az locsol. Aha, jó lesz ez. Csak 3 maradt, viszont akkor ugyanezzel a szitől, mert az szarhely. Így. A francokat várja. Az oda locsol, igen. Oda rakom, aha, de nem tudom jobban. Várjál, így, ehhez meg oda locsol. Ezt hova kéne akkor? Pedig így tudom legjobban. 2 maradnak ki, ott 3 maradnak ki, akkor nem. Maradunk az egy sors ilyen. Igen, locsol. Igen, itt föntre meg már észre. Jó van. Marad így 2. Nem, nagyjából. Igen, a kukorica, hely. Nem esszük meg. Nem azért van a kukorica. Igen. Beolvasszuk szemetet. Eladjuk a nagy részét ennek a beszereti elmeteg a Harvey. De kell a pénz. Király. Craftunk már legalább 1 aranyat. Csak hogy legyen. Úgy jó kis vagyunk, az király. Na. 10 óra 50. Még semmi.
Jó, rá kéne menni az ajándékozásra, meg mindenre, de se pénzem, se energiám, se semmim. Egy év alatt meg behozok itt mindent, ott várja. Ki irány a bánya. Az nem kell. Locsolókon se kéne igazából, de nem számít. Megpróbálunk egy picit lejjebb jutni 5 szintet. De ha nem is sikerül, már itt van. Hoppá. Ja. Szemétláda. Ezt a szaros gombát. Jó, hogy izét akartunk tovább jutni, de hát... A franc egyen meg. A franc egyen meg. Ennyivel táposabbak, látjátok ezek a tökök, hogy... Hoppá. Aquamarine. Oké, felejtsd el, felejtsd el. Ojjjjj. Takarodja innen. Mit akarsz te? Anyád? Hát ezt a gombát, haver, ne. Kapok szívinfarktust, megdöglök. Hát most nem tudunk mit csinálni, bezabálunk, amíg csak tudunk. Veszélyes itt lenne a bányában. Még egyet tovább megyünk, ott megvan a kövi szint. Haver, kopjál már le rólam. Hol vagy el? Oké. Magma geodésza, azaz. Még 2. Hoppá. Pedig már lemenetelt. Azaz. Ez baby. Azaz arany. Ez is meg.
megvan. Lassan, de bizonytalanul 5 szintet tudtunk lépni. A bányában is. Ez király. Hát, hogy csináljuk itt lejjebb. Oké. Következő esély lefele. Csak ami nagyon szükséges, azt ütjük ki. Picit bebombázunk. Délután 5 van még csak. És még egyet. Azaz, easy peasy. Ó, Diamond is unbreakable. Kettő is. Itt van még cucc. Ki akarok bányászni. Hoppá. Meg hol vagy, haver? Azaz, ominous release, abban 2 is. Takarodjál! Nem megöllek, te! Hany? Nagy szükségünk van rá. Ugye kvarcot nem kell gyűjtenünk, az van bőven. De az arany és vas kell. Vasunk van, mint az állat. Csodagomba. Bászki. Megenni. Három kukorica, úristen. Nem akarom, de... Többet érne, ha eladnám, megcsinálnám, de... Várjál haver, mert... Van helyünk. Sokan vagytok. Ez az égjel. Hoppá, ott egy ilyen napkeleti bölcs. Na, gyere már! Azaz, geodész a hany. Még egy lejárat kéne, de 2. Tudnánk akkor szintet lépni a bányával én. Lejjebb, meg liftileg. Kő kell a lépcső megépítéséhez. 50 vagy? Egy kis szén, az mindig jól jön. Egy kis szén, azaz. Egy lejárót valaki. Akárki. Egy csomót szétütöttem. Francba már.
lépcső. 99. Nem érünk rá. Most kockáztattunk, vagy bejön, vagy nem. És szerintem, ha nem jön be, úgy látom, kategória lesz. Úgy körbe kéne futnunk. Franc bele. Nem érte meg. Jó. Leave the mine. Oké, nem sok idő, de azért még akadott volt egy gyümid, azért most el nem megyek, úgyis helyem. Gyémánt. Emeraldo. Aquamarine. A Solaris az nem ide jön. Oké, Geodéza. Quartz, a topáz az ide jött. Szörnyi szén nem ide jön. Nem. Lila. Ugye? Ez a szörnyes, igen. A bomba most mehet ide. Ja, itt is van izé. Másiknál is van, nem baj, nem baj. Mag nem ide jön, viszont a fű igen. Ezt már ide raktam. Ez ide jön. Ezüst. Gomba, hát nem. Ahany. Itt inkább ilyen halak vannak. Nem vegyesen. Algákat dobtunk el-e vajon? Az ugye a halfélénél van. Aha, a két alga, meg a három, igen. Akkor viszont ti jöhettek a konyhába. Igen, a fűmag. Más színet most nincs. Konyha. Fifi. Ti már jöttek ide, majd halakat, meg ilyen hülyeségeket majd veszünk bele. Most jó van akkor. Te király. Most kell a varázsló szülcsnapcsia. Hatalmas buláj lesz. 6-20, jobb mint a semmi. 15. nap, 16. nap. Király. Napos idő. Közepes mennyiségű spirit energia. Ó, levél. Na, hát ez így király volt. Várjál, nem is ott, hanem itt.
Követ csak oda. Nagy akarok, végigmegyek ilyen kővel igazából, tehát hogy a bányán. Érek az aljára, aztán jó is van. Oké, meg kell csinálni az állatokat. Hoppá, jól leérett a... borocska. Ez jó sok pénz lenne. De ki tudja, ki tudja. Visszajön, visszajön, visszajön. Nem maradhat. Nem jó baj. Nem kaphatok kaját, vagy mi van? Hát bocs, srácok. Akkor menne a szaj. Ezért kell fölfejleszteni, hogy automata izé legyen, meg nagyobb legyen. Körbe lehet futkosni. Nagyszerű. Tehát, hogy Robinnal el kéne kezdenem a csirkéknek a óriát fejleszteni. Nem egy hüle ötlet. Kell zöldséget is hoznom, valamit. Bármit, akármit. Ha legyen kukorica. Ez a legtöbb, amit tudok most kezdeni magammal. Humar nem kell, ez nem kell, azt mindjárt beolvasztom. Bor, nagyon sokat kapnánk érte. Viszont sokan szeretik. És nagyon lassú még leterem. Úgyhogy nem engedhetjük meg a pazarlás. Szia, Pipi! Na, gomba uraság, ez az. A naponta azért 6 gombát leterem körülbelül. Ami nagyszerű. Még 4-et tudnék csinálni, 4 rosszolókannás tucot. Már egész jó lenne. Jól van. Milyen terveim vannak mára? Nézzük a szívecske állást, oké. Abigailnek már nincsen több kövem itt, nálam. Hát itt viszont van. Jó, hát egy-kettőt. Megpróbálunk. Hálból viszont, ami olyan... Miből van több? Hát ebből a heringből. A fasz ebből. Egy kis busából tudunk csinálni már is. Sashimit. Lök be a halat. Aztán... Ready salad. Nem tanultam még meg a sashimit. Oh. Kukoricából tudnék tortillát csinálni. Ennyi, nem tudom a sashimit még, franc egye meg. Jó. Hoppá, majonéz. Arra pont nincsen szükségem, úgyhogy... Ajándéknak meg ennek annak jók, igen.
megpróbálni olyan ajándékot adni nekik, amit úgy szeretnek is. Nem sokára tavaszodik. Azért van 10-valahány nap, tehát mi tudunk gyűjtögetni, meg minden, de... Mit akarsz? Bream for experiment. Hát elfoglalom, de nem tudok mit kezdeni, mert nekem sincs olyan halam, szerintem. Szevasz, Pierre! Elhiszem, Pierre. Nem tudom, mit szeretsz. A sashimit azt tudom, de azon nincs. Abigail, tél van? Itthon vagy? Nincs itthon. Hol van Abigail? Ott van. Here's. Ez az már 8-as. Mivel elértem a 8-ast, most már nem fog csökkenni elméletileg, úgyhogy ő neki most nem kell egy darabig ajándékokat nyomogatnom. A polgi mesternek azért adunk valamit. Hi Judy. Mi a helyzet? Emilynek is tudok valami ajándékot adni majd legközelebb. Valamilyen kék zafír, meg ezt azt mondom, ilyen hülyeségeket szeret. Most már ilyen komitán nincs ki. Kis trash. Oké. Ez nagyon nagyszerű. Az te is már 8-ason szeretsz, király. A tengely pajt. Lemegyünk a tengely pajtra. Hát, ha van valami. Hello, Elliot, indulás. Megnézzük hátha. Sodor ki valami hulladékot a tenger már megint. Ó, azaz. Jó kis nyautilus-sér. Azaz. Hát ez. Mindig vissza lenne itt is, pont vele. Majd legközelebb. Büdös sirályok. Tudok-e jobb botot venni? Ez itt a kérdés. Ugye meglátjuk. Szevasz Vilikém, mit árulsz? 1500 árul kreppotot, nem is olyan vészes igazából. 1800, hát jobb, mint a bambusz, úgyhogy ennyiért veszed be, azt 80 ér, azt 300 ér darabja, kettőt összesen 300 érje, aha. Szomorú, jobb, mint a semmi. 480. Akkor inkább eladjuk. Add ide azt a botot, haver. Kreppotokat kéne vennem, amúgy tele szórnom az egész pályát vele. De egy szépot csinálok. De nem fogok most tudni, mert nincsen fa nálam. De 6 darabot ki tudok nyomatni kis fával akár otthon. Na, viszont tudok egy csomó izét most, hogy arany... Jó, okés, már akkor most ilyen kraftolgatós
cuccot csinálunk. Szépen elmegyünk a... Na, nézzük a kocsmát is most már. Úgy veled mindig ilyen macerás beszélni. Egy sör. 400-ért hát. Blueberry tart. Receptet most nem is árulsz. Miért nem? Hazamegyünk, eladunk pár cuccost. És... Crystal Fruit. A francba. A francba. Futok. Várj meg vonat. Jaj, anyám. Csak a legfontosabbakat szedjük fő. Hát, ha megint van benne egy kis potya arany meg szén. Itt a Linus. Mi ez? Rengeteg ajándék. Nekem nem dobálsz semmit, tehát ajándék van benne, dobjad. És piros is, ez a Mikulásnak az izéje, a vonatja. Azt, hogy mindenki jó gyerek volt. Egész város. Ott szállok rá! Akarok menni a Mikulás bácsihoz! Nem fog nekem semmit dobni. Jó gyerek voltam, adjál már valamit. Sikerülni fog. Gyerünk egy jó kis túlnézett balharoggal. Gyerünk. Ilyen jó gyerek voltam, látjátok? Horgászbottal akarom kiszedni az játékokat. Linus fiama, itt vagy valahol. Meleg szemi. Várjál, beszélek veled elsőnek. Mi csak kettesen. Hát igen, még neked is át kell melegedni, én elhiszem. Jó, hazamegyünk és craftolgatunk, meg eladunk cuccókat. Lehet, a Kovács megcsinálta már az izét, a kapát, de annyira még nem törődünk vele. Ott még semmi. De jó, egy kis szemétből kis követ sajtolunk ki. Azt is eladjuk. Azokat meg még nem. Mert... Franc vele. Hát akkor vagy öngyöt eladunk, mert... Ez az. Tudunk csinálni még locsoló rendszert, ez király lesz. Viszont akkor kéne itt magoztatni. Ezek foragingek. Majd mindjárt külön veszem az ilyen hülyeségeket. Ja, ezeket nem fogom tudni. A krumpli az melyikhez tartozott? Nem hiszem, hogy tavasz volt, de van belőle, hogy 30, egy 10 nyugodtan. Ja, borsó, abból is egy 10.
Az mindegy, cauliflower, igen. Ennyi hot pepper van, hát akkor azt is fogjuk, aztán nyomatjuk. Ups. Ezt is lehet majd, de most ezeket elsőnek is. Kezdjük már el nyomatni. És közben, amíg várunk, craftolgatunk. Igen, sprinkerből lett 7. Kell a denevérszárny. Melyikben van benne? Ebből 3 kijött. Még 3. Ez már legalább 8-at learadtam 3-ból, ez király. 5 kell az izéhoz. Legalább 6 darab. Mennyien áramszerűt csináljunk. Hoppá, hát egyesével, jó, hát. Igen, ha kijövök, itt ez még tökéletesen jó. Igen. Igen, és még egyet csinálunk meg. Tökéletes. Itt van már 2, 4, 6, 8 darab ilyen villámhárító. Tucli-mucli mindig jól jön majd. Ott van benne király. Ezt mindjárt lepakoljuk. 3. Abból 1, nem baj. Nem te kell lesz, nem te kell lesz. Melyik kell nekem? Az nem kell, jó. Spring tavasszal kell krumplit ültetni, de akkor igen, az király. Ez az gyűlnek a maguk, míg vásárolnom se kell. Summer, az nem számít, az ősszel, ez majd nyáron, bármikor, ez is nyáron vagy ősszel, ezt inkább nyáron, ezt inkább ősszel. Még 6 darab. Krumpli. Ez király. Követ csak oda. Abigailnek most amúgy se kell adni, de nem árt, ha nekem annál inkább rakjuk el. Nem kell, a sprinkereket majd rakosgatjuk. Még 2, 3, még 3. Ezt mikor kell? Springbe ezt is, na, nagyszerű. Izét, vagy a quality-t fogjuk fertilizer-e cuccokat gyűjteni hozzá. Vagy pedig... Mi van? Még egy 10 krumplit. Utána még 10 parsnipot.
Ez is tavasz, nagyszerű. Oda, meg oda. Kuricát most nem kell, jó. Este 7:20, az nem számít. Egy Ancient Seed. Ki jött Ancient Seed ebből? Ez tök jó. És Londonba kaptam egy Ancient Seedet a... Ez király. Mert meg lenne a melegház, ami... Azaz. Még 13, és ezek ugye tőn vannak, csak egyszer kell ültetni. Ha tudok... Quality Fertilizer, az bármilyen hol kell hozzá. Basic Fertilizer, elég a Basic Fertilizer. Quality. A gyorsítóhoz mi kell? Ezt venni kéne. A Speed Grow Up-ot. De jó, hogyha izét termel inkább, Quality-t. Ja. Tök jó elbeszélgetek magamba, mint mindig. 3, 2, 1. Nem esszük meg, miért ennéd meg? Majd a másiknál azt csináltam, hogy itt voltak ládák, de most nincsenek ládák, úgyhogy így kell tanulnom egy helyet, hogy hova kezdjek el ládásítani. Így csináltam múltkor ládákat, ez jó lenne ide ilyen ládasort csinálni. Az fa kell viszont, úgyhogy majd befásítunk. Igen. Következő a krumpli. Ilyet is kell csinálni amúgy, gyerekek. Sokkal olcsóbb, és rengeteg pénzt sporunk, hogy egy dolog, mondjuk egy krumpliból lesz 3 krumpli, de ha egy krumplit csinálok, az is tök jó, mert a krumpli az pont olyan, hogy akár egyet, akár 3-4-et is dobhat, azt hiszem. Ez már 2, ez még 3, tehát 3-ból lett 8. Tehát visszahozza saját magát, meg még plusz 5 krumplit. Csak ez, hogy magosítunk. Van ilyen is, de 3 mixed seed az is jó. Az ilyen random helyre fogom majd ültetni őket. Hát csak egy jött ki. Annyi baj legyen. Jó, többet most nem magosítunk. Következő majd a fertilizer kell. Ezt nézzétek, még 20 darab parsnip, még 19 potato, és 16, tehát 22 ilyen beans tartotok csak csinálni, csak az. Ugye ez leteremésben folyamatosan termel, ez nagyon jó, ez egyszer leteremésben folyamatosan termel, ez ugye újra termeled, tehát learatod, aztán újat kell nyomatni helyette. Még hetet le tudok rakni, Ancient Seed, jó. Ötven egész jó. Azt úgy locsolja. Locsolná. Na most mindegy, csináljunk ilyen hülyeségeket is most. De a körbe már tudja locsolni. És ott arra nem lesz szükség. Ragd ide a tóhoz, aztán át tudunk sétálni. És akkor odaig locsol, ide meg már nem akarok. Most az pont úgy alakul, oda már megy, de jó. De itt akkor ez így körbe meg tudunk mindent termeltetni.
Igen, akkor viszont ezek nem kellenek, mert helyette tudom, hogy késő lenni, de hát most mit csináljak, haver? Termel, és hát nem tudom. Oké, kezd későre lenni. Ezeket majd később elültetem. Hát lerakom, nevezzük így. Jó, még egy epizód vége, és holnap lesz a Wizard esküvője. Születésnapja. Milyen jó lenne megházasodna végre. Azt hiszem jött még egy meteorunk. Az igen, ez már pénz. Csak a majonéz és a kukoricát, hogy aratjuk. 1655 az jobb, mint a semmi. Izét nem kell majd vennünk, úgy látom. Egy robbanás volt éjszaka. Vajon mi lehetett az? Gázrobbanás. Ha. Jó. Hát akkor... Jaj. Elfáradtam. Na, hát akkor megint jön a búcsú. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Remélem tetszett a videó. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, osszátok meg, írjatok kommenteket, nézzétek meg a többi videót, akár ebből, akár a többi játékos és nem játékos videóból. Már szépen haladunk azért, mit videókkal, mi nézettséggel, stb. És remélem a örömszerzéssel is haladunk, úgyhogy gambare mindent bele, srácok, csak rajtatok múlik, meg rajtam. Ez csapatmunka, de felejtsétek el. Szóval, akkor örülök, hogy csapattagjai vagytok, akár így nézőként, akár kommentelőként, akár megosztóként, akár bárhogyan. Én örülök is szupportálásotoknak, én is szupportálok titeket legközelebb is újabb videóval. Lesz még Stardew Valley bőven, most már remélhetőleg. Néha kimaradnak ilyen részek, hogy a Hearthstone hétfő nincs mindig meg, ez az amaz, de nincs időm mindig játszani, és hát nem tudunk ugye minden videóból mindig mindent csinálni, de igyekszek változatosan csinálgatni videókat. Remélem, hogy eddig is jól szórakoztatok, és ezután is jól fogtok szórakozni. Köszönöm a megtisztelő figyelmet, addig is a legközelebbi viszonylátásig. Sziasztok!